a média az hat a sportra úgyis, hogy néha sportot át kell alakítani. És nézd meg az öttusát, ami egy 5 napos, ma már kinéz meg egy olyan sportágat, amelynek a részversenyei 5 napon keresztül mennek. És ez lesz majd az új rendszerben, azt hiszem úgy, hogy egymás utáni számok lesznek. Hát jól gyakorlatilag emlékszem. igen. Igen, ami egyébként érdekes módon meglepően közel van ahhoz, mint ami az eredeti elgondolás, ugye az, hogy megszökik a katonatiszt, és akkor végigcsinálja a tusákat, és megszabadul az üldözőitől. De hogy ebből meddig lehet mutálni egy sportágat úgy, hogy még ugyanannak a sportágnak hívom, az megint egy nagy kérdés. Sziasztok, itt vagyok Marosi Gergővel, a Sport24 munkatársával, sportújságíróval, és most sportújságírásról fogunk beszélni. Ez azért is fontos, mert majd a következő adásban egy sportpszichológussal fogok beszélni, és majd lesz egy közös beszélgetés is, ahol a sport és a média kapcsolatáról fogunk beszélni. Üdvözöllek! Köszönöm a meghívást. Kicsit szeretnélek megkérdezni arról, hogy most ez az idei év elég húzós, gondolom, újságírás terén, mert volt azért egy EB is, meg utána egy szinte rögtön olimpia. Nem tudom, paralimpiáról írtál-e, de hogy azért viszonylag sok minden volt egymás hegyén hátán. Ezt könnyen megválaszolom, nem. Tehát viszonylag sok minden volt egymás hegyén hátán. Mennyire lehet ezt így újságíróként bírni? Ez ilyen kettős szerintem mindig, és mindenkinek, mert hogy a sportnak a ciklikussága az alakítja a munkánkat is, és nyilván mindenki tudja, hogy egy olyan év, amin van egy Európa-bajnokság, főleg ha a magyar futballválogatott részt vesz rajta, meg egy olimpia, az garantált halál. Tehát én vég lett az olimpiának, és így elmentem Ausztriába, hogy így hegyeket nézegetek, meg nem csinálok semmit, mert annyira teljesen, agyilag teljesen lenullázottam a végére, de szerintem ez mindenkivel megtörténik, azokkal pláne, akik mondjuk helyszínről tudósítanak. Nagyon húzós, ugyanakkor meg nyilván nagyon szereted, mert hogy itt meg van miért pörögni. Tehát sok szempontból persze lazább az egy olyan év, mondjuk a következő, az páratlan lesz, se olimpia, se foci VB, se semmi. Az úgy nyilván könnyebb, de nem biztos, hogy annyira izgalmas. Ez egy ilyen szerintem nagyon tipikus szeretem-gyűlölöm ezekkel az évekkel kapcsolatban. Kicsit ilyenkor rápihensz igazából egy következő húzósabb évre, lehet így mondani? Hát valamennyire talán lehet, igen. Igen. És egyébként az ilyen években, amikor kevesebb az ilyen nagy esemény, akkor van valami, amit különösen szoktál várni? Akár nyilván, külön sportesemény, tehát hogy valamilyen sportág. Évfüggő, persze igen, tehát mindenkinek megvannak azok a sportágai, amiket követ, mondjuk nálam ez ilyen labdarúgás elsősorban, utána pedig mondjuk esztétikai sportágak, tehát ebből a szempontból a versenynaptár így is alakítja a időbeosztáson meg az, hogy miről írok adott esetben, és persze minden évben vannak ilyen úgymond ünnepnapok, hogy ezen a héten ne szóljatok hozzá, mert ritmikus gimnasztika világbajnokság lesz, és nem tudom, kimegyek rá, és nem vagyok hajlandó semmilyen más külső inget beengedni, csak ezt, és akkor meg azon, de hogy azok ilyen viszonylag rövidebbek, itt azon nagyon nehéz egyébként, így munkaügyileg is, hogy egymás után 2 nagy esemény, mind a kettő fontos, mind a kettő kiemelt figyelmet kap a nézőktől, olvasóktól, közönségtől, és szinte egymásba érnek. Tehát semmi esélyed nincs pihenni a kettő között. És hogy tudsz ezekre egyébként felkészülni? Általában úgy, hogy olvas, meg néz az ember rengeteg mindent. Nagyon érdekes lenne egyébként itt végigkérdezni mondjuk a kommentátorokat, tévés kommentátorokat, hogy nekik mekkora munkájuk van a felkészülésben. Teljesen eltérő számokat hallanál, mert van, aki nagyon-nagyon felkészülős, aki aztán tényleg mindent tud, és mindent megnéz, és mindent elolvas. Van, aki sokkal inkább feelingre megy, és sokkal kevesebbet használ a felkészülésből, de egyet úgy sem tehetsz meg, felkészületlenül nem ülhetsz oda. És mondjuk én főleg online dolgozom, és ez ugyanakkor rám is igaz. Tehát mondjuk én nem tehetem azt meg, hogy végigjelennek meg a cikkeim egy EB-ről vagy olimpiáról, és akkor előtte bizonyos dolgokkal nem ismerkedek meg. Legyen ez, nem tudom, EB esetében akár taktikai dolgok, felkérdezek, kik a sérültek, mik a nyűgjei a csapatoknak. Nyilván az ember összeszedi, kiegyzeteli. Olimpia előtt talán azért ennyire nem, de például publikus a magyar olimpiai csapatnak a csapatkönyve, azt azért úgy illik el minimum ismerni a sportolókat, ne legyen az, hogy bután nézel, újságíróként nagyon hülyén néz ki,
hogy ő meg ki, és akkor az ember azért így kötelezően beleássa magát, helyszínbe akár kulturálisan megnézni, esetleg olyan témákra, amik mondjuk megosztóak lehetnek, vagy ilyen lobbanáspontok lehetnek magán a versenyen. Szóval azért nagyon sok felkészüléssel jár. A különbség az, hogy míg mondjuk én elrontok valamit, mert nyilván elrontok valamit én is, akkor kapok 3 olvasói levelet, hogy hülyeséget írtam, és ha te kommentátor vagy, és lejön az, hogy nem készültél fel jól, akkor azért sokkal nagyobb a volumene a visszajelzésnek, és sokkal közvetlenebb, és sokkal hangosabb. Ráadásul azt utólag már nem is nagyon lehet Én ezt mindig mondom, hogy javítani. az a legkegyetlenebb, tehát míg én elrontok valamit, és akkor kellemetlen szerkesztőségrendszer átírom, ment és frissít, és akkor már csak azok előtt buktam le, akik már a javítás előtt elolvasták. Ugyanakkor, ha te ezt élőben egy mérkőzésen kimondod, és nagyon súlyos hiba, akkor azt mindenki a fejedre fogja olvasni, és meg fogja jegyezni, és ki fogják vágni, és találkozol a saját bakiddal YouTube-on. Jobb esetben még rátszólnak egyébként, hogy valamit... Persze a szerkesztőség. Igen, valamit rátszólnak, hogy akkor ezt javíts gyorsan, és persze, akkor még menthető néha. Szerintem ez egy nagyon fontos dolog ezt megtanulni, hogy egyrészt nem vagy tökéletes, el fogod rontani. Jó, ne azon görcsölj, hogy csak nehogy elrontsam, hogyha nem tudom, 32 cikket írok 40 nap alatt, aminek a többsége hosszabb, magazinosabb anyag, garantált, hogy lesz benne hiba. Nem tudom. Akkor is, hogyha nagyon jó vagyok, akkor is. A fáradtság benne van, elnézek valamit, elírok egy nevet, hibáknak sorozata lehet. Ugyanez a kommentátornál, ki nem rontott még el, nem tudom, gólszerzőt. Ki nem magyarázott még rosszul valamit esetleg élő adásban. És nyilván ennek nem szabad bénítónak lennie, meg az, hogy a visszajelzés, hogyha negatív visszajelzést kapsz, akkor utána azt se bénítson meg, az azért segít. Persze az meg a mi felelősségünk, hogy azért minimalizáljuk a hibák számát. Tehát fáradtságból van egy hibám, azért nem fogom ostorozni magam. Ha azért van egy hibám, mert nem készültem fel megfelelően, az azért fáj. Az bánt. És ilyenkor egyébként mi a legnehezebb? Mondjuk egy ekkora eseménynél, mint mondjuk egy olimpia. Én dolgoztam is olimpián, mármint úgy, hogy helyszínen, és meg az itthoni stábban meg már sokszor. Én mindig azt éreztem, hogy még egy sportolónak elmegy, leversenyez, végez olimpiának, x nap alatt. Neked ez 2-2,5 hétig az elejével, meg a végével együtt, meg 2,5 hétig fog tartani, és minden napod olyan lesz. Tehát az, amikor mondjuk én a Riói olimpián dolgoztam kint a nemzeti sport tudósítójaként, és az, hogy fölkelsz 6-kor, és megreggelizel 7-kor, és elmész a média központba, és kimész a helyszínre, majd átmész egy helyszínre, majd átmész még egy helyszínre, majd átmész még egy helyszínre, majd átmész még valahova valamit még csinálni, majd anyagot írsz, vagy közben anyagot írsz, akár a buszon anyagot írsz, vagy videót készítesz, vagy bármit csinálsz, és akkor ennek az egésznek a vége az mondjuk olyan éjfél, hajnali 1, fél 2, és másnap kezdődik megint. És azért, amikor ez a 10. napjába fordul, az nagyon durva mentális, és szerintem fizikálisan is nagyon megterhelő, szerintem ez. És még ha itthoni stábban dolgozol, akkor is észre fogod venni magadon, hogy mondjuk a 10. napon egy kicsit talán már lassabb vagy, meg talán már a lelkesedésed sem teljesen ugyanaz, mint nagyon várom az elején föl vagy pörögve. És akkor eljön az olimpia utáni nap, amikor így mint egy lufi. Tehát ott véged, ott jön ki szerintem a fáradtság és mindenből. És emlékszem, hogy volt olyan, hogy ott ültünk az online szerkesztőtársakkal, és egy olimpia utáni első napon, és így mindenki teljesen kész volt. Alkalmatlanok voltunk bármire. Jó lehet, hogy néhány komment szerint bármikor alkalmatlanok voltunk bármire, de ez mindegy ilyen szempontból. De hogy tényleg főleg mentális megterhelés, meg odafigyelés, folyamatos odafigyelés, meg hogy folyamatosan élőben zajlanak az események, és sok mindent kell szemmel tartani, és ebben meg kell próbálni nem belezavarodni. Szerintem ez a legnagyobb kihívás az egészben, hogy ezt így végigbírt fejben. És akkor ilyenkor jönnek jól az ausztriai hegyek, gondolom. Ilyenkor jól jönnek az ausztriai hegyek egész biztosan. És garantáltan, tehát ausztriai hegyek és semmilyen sport. Tehát semmi lehetőleg nem. Tehát a falusi foci meccsen esetleg elgondolkozom. Az még esetleg. De máson nem. És ez a nagy terheltség ezzel a sok eseményen igazából azért van, hogy mekkora magyar stáb van kint, és
ennyire sok munka hárul egy emberre, vagy ez egyébként a legnagyobb stábokra is jellemző? Szerintem a legnagyobb stábokra is jellemző azért. Én nem gondolnám, hogy mondjuk a nem tudom, BBC stábja, ami kint dolgozik egy olimpián, nincs teljesen rottyon a 10. napra az olimpián. És nem várja így a 15-et, mert így várja a 15-et. Persze a magyaroknál még hozzájárul az is, hogy egy olimpia, mondjuk most Párizs szerencsés, én most nem voltam kint, de mondjuk amin kint voltam, Rio az ilyen szempontból, nyilván nem lehet annyi embert küldeni, amennyit esetleg akár még indokolna is, mert iszonyatosan drága a kiküldetés és az újságírónak az összes költsége, Ezt egy kicsit, ami ezzel lesz. kicsit térjünk ki erre, hogy nagyjából mi ez az összeg, amire lehet gondolni, hogy a nézők is nagyjából értsék, hogy mit számít drágának. Hát meg nem mondom, hogy például most mi volt, mert ebben a körben most nem voltam érintett, de azért itt tényleg 7 számjegyű összegekről per újságíró kell gondolkodnunk simán, és azból se az egyessel kezdődőn általában. Mondjuk, hogyha egy másik kontinensen, tehát Los Angeles például nagyon drága lesz. Mert például nem tud úgy használni a tömegközlekedést, mint egy londoni olimpián, vagy akár nem tudom, hogy Peking mennyire volt jó ilyen szempontból, Rio nem volt nagyon jó ilyen szempontból. Tehát Los Angelesben vagy autót bérelsz, vagy pedig autózol. Nyilván lehet bizonyos helyszínek között tömegközlekedéssel rohangálni. Egy másik kontinensen van, mindennek nagyon fölmegy az ára, a Nemzetközi Olimpiai Bizottságnak a szálláshelyein ajánlott megszállni. Tehát, illetve hát ez nem az övék, hanem ők megegyeznek szállodákkal, és akkor azok hivatalos sajtószálláshelyek, vagy csinálnak, mint Rióban, saját sajtófalut, médiafalut, és akkor ebben is, hogy ezek azért így összeadódnak. A különböző technikáról még nem beszéltünk, amit kiveszel magaddal, meg ki kell vinned a tartalékot, mert elromlik és használhatatlaná válik. Szóval ez egy jelentős költség. Ez ilyen szempontból van egy ilyen nyomás is, hogyha már te kint vagy dolgozni, és igen sokba kerültél, akkor mondjuk nyújtsál olyan anyagot is, ami úgymond indokolja azt, hogy te kint vagy. Általában gondolom azért vannak sztorik, és nem az van, hogy basszus, valamit gyártani kéne. Nem, szerencsére azért az olimpia az úgy legyártja maga anyagait többnyire. Sőt, inkább az van, hogy... Válogatni kell? Hát nem is az, hogy válogatni kell, hanem egy csomó minden törvényszerűen elmegy melletted. Tehát most láttam azt, hogy milyen, hogy nyilván én is, mint nagyon sok kollégám, meg az általános nézőközönségből is nem is feltétlenül az MD Sportnak a közvetítéseire hagyatkoztunk, hanem ugye most volt on demand, minden sportág, minden eseményére, és azon, hogy most mennyit meg tudtam nézni az olimpiáról, és amikor mondjuk kint van az ember, ennek a felét nem látja. És akkor kérdezgeti, látod, milyen fantasztikus volt az atlétika verseny? Nem. Éppen a busszal jöttem vissza, a hajnali 1-kor, 30 kilométerrel arrébről, és közben így nem tudom, egy ausztrál operatőr nyomása mellett megpróbáltam valahogy egy cikket összeütni, meg visszahallgatni az interjúmat. Nem láttam semmit az előző napból. És itthon meg sokkal jobban tudod figyelni. Persze, egyébként most idén a HBO Maxos közvetítések baromi nagy áldásnak számítanak, gondolom. Ez fantasztikus volt. Tehát szerintem ilyen szempontból ez az olimpiai jövő, hogy azt is akkor nézel, amikor akarsz, ez egy óriási. Főleg egy ilyennél, hogy nem egy rendezőre vagy bízva, nem egy csatornára vagy bízva, tök mindegy, hogy milyen csatorna az, hanem tényleg tudod követni a kedvenceidet, vagy csak a saját országodat. Ez egy nagyon nagy áldás ilyen szempontból, szurkolói szempontból. Másik fele az, hogy megfizeted-e az árát. Jelen esetben fizetsz azért, hogy ezt nézhessd, vagy jók mondjuk az ingyenes alternatívák. Mondjuk az tényleg nagy segítség, hogy itt nem csak élőben láttad, hanem, ahogy mondtad, vissza is lehet nézni. Meg tegyük föl, van több készüléked, egyszerre nézhetsz 3-4 dolgot egymás mellett, amit ugye az előfizetés még megenged. Igen. Tehát azért ezekkel lehet trükközni szabályokon belül, ugye értelemszerűen. Egyébként nekem a kezelőfelület volt az, ami helyenként olyan volt, hogy basszus, most keresek valamit, egy konkrét sportágat, és igen, nem néha találtam. megültem én is attól, igen. Tehát, hogy ez az nem egyetlen... volt mindig felhasználóbarát. Igen, ez volt az egyetlen szerintem, amire azt tudnám mondani, hogy javítani kéne, de egyébként tök stabil volt végig a közvetítés. És hát amire szeretnék kitérni még, hogy ezeken az eseményeken azért elég sok olyan olvasmányos sztori van, amiről lehet írni, valaki nagyon jól teljesít, stb., de baromi sok olyan cikk jelenik meg, ami hát echte clickbait. Tehát, hogy ezeket hogy lehetne kezelni szerinted, akár a média irányából, akár az olvasók irányából, hogy
ez milyen hatással van az embereknek, hogy emiatt elmegy a kedvük, hogy ezeket kövessék akár írott anyagokban. Cinikus technokrata vélemény. Fizessetek a médiáért, és akkor nem lesz clickbait, mert már fizettél érte. Akkor már nincs értelme a clickbaitnek, hogyha már fizetsz érte. És cserébe olyan színvonalú szolgáltatást kapsz mondjuk, vagy olyan színvonalú tartalmat kapsz. Persze ez nem ilyen egyszerűsíthető, és mindenki tudja, hogy egyébként meg igen, te ki vagy bizonyos szempontból szolgáltatva annak, hogy mennyi a bevétel a cégednek, média cégednek, annak egy része nyilván reklámokból, együttműködésedből, stb. Származik ezeknek, és neked meg mindent meg kell tenned azért, hogy minél többen olvassanak. És hát ezt azért nagyon jól tudjuk mérni egy csomó módszerrel, hogy mire kattintasz, és innentől szerintem nagyon nagy az egyén felelőssége, hogy húzod meg azokat a határokat, hogy azt mondom, hogy itt még belemegyek ebbe a clickbaitbe, vagy ragebaitbe, és mi az, amit már nem vállalok be. És ez szerintem egyéni. Nyilván hozzájárulhat, hogy a szerkesztőségben mit engednek meg, meddig mehetsz el. Vannak esetleg olyan irányelvek, hogy azt mondják, hogy ez már nem szabad. Erről nem vagyok hivatott nyilatkozni, mert nem is tudom, hogy például a magyar szerkesztőségeken belül van-e ehhez hasonló kódex, mint mondjuk amilyen van a, nem tudom, az AP vagy a Reuters tudósítóinak, ahol nagyon szigorú kódex van, amihez ragaszkodniuk kell. De ha ilyen nincs, akkor az egyén múlik nagyon sok, hogy azt mondom, hogy én ezt meg szeretném csinálni, ezt inkább meg lehetne így csinálni, de sokkal kulturáltabb lenne így megcsinálni, és akkor mondjuk csavarni rajta egyet, vagy pedig fullba nyomni a clickbaitet, amire adott esetben a közönség meg allergiás és rossz hatással van rá. És nyilván ennek vannak kimutatható rossz hatásai, hogyha mondjuk már sokszor kaptál olyan clickbaitet, amire átmentél és csalódtál utána a tartalomból, ami mögötte van, akkor nem szívesen mész föl arra a médiumra, vagy azt fogod mondani, hogy már megint ilyen, és akkor ezzel már nem szeretnék foglalkozni. Így leszoksz az egész követéséről mondjuk. Vagy áttérsz mondjuk egy másik oldalra. Igen, tehát hogy manapság már meg tudod csinálni azt, hogy mondjuk átmész akármilyen médiumtól, és közvetlenül akár a sportolót követed, akinek néhány esetben van saját médiás embere és posztol róla. Hát most már szinte mindenkinek van. Tehát a sportolónak még nem is annyira feltétlenül, de azért már neki is lesz egy menedzsere, aki figyeli a média megjelenéseit, és lehet, hogy az a sportoló kapott valamilyen képzést, kommunikációsat, közösségi médiásat, bármilyen hasonlót. De hogy már egy klubnak, egy szövetségnek garantáltan lesz egy teljes sajtós csapata, vagy kommunikációs csapata, akik nagyon sok mindenre figyelnek, és adott esetben olyan tartalmat tudnak szolgáltatni, ami egy mezei újságírónak nem áll rendelkezésére. Erre mondjuk tényleg tipikus példa azok a sportdokumentumfilmek, amiket készítenek, vagy ilyen fly on the wall jellegű filmek. Egy újságírót soha nem engednek be, hogy láthassa, hogy Pep Guardiola a gatyát is leüvölte a Manchester City játékosairól, mert 0-2-re állnak otthon a Crystal Palace ellen szünetben. De mondjuk a Manchester Cityről készülő filmnek a stábját beengedik, és megmutatják. Vagy engem nyilván nem fognak odaengedni, amikor Szalai Ádám gyújtóhatású beszédet intéz játékostársaihoz az Izland elleni EB pótselejtező előtt. Nyilvánvalóan ez annak idején járványvédelmi okokból sem lett volna ajánlatos, de az MLS belső csapatát, belső kommunikációs csapatát és kameráit meg odaengedték. És ez egy ilyen erőeltolódást is mutat egyébként, hogy a sportoló, a klub, a szövetség, a szervezet, az most már le tudja gyártani a saját tartalmát adott esetben, és tud olyan exkluzív dolgokat szolgáltatni, amit adott esetben még egy újságíró sem tud szolgáltatni, mert ehhez nem fér hozzá. Az egyik legnagyobb erő, ami ezeknek a kezében van, az access. Sokáig ezt mondják angolul, hogy access journalism, a sportújságírás, hogy a hozzáférés minden. Hogy oda engednek egyáltalán a sportolóhoz, hogy interjút csinálj, hogy kövesd, hogy le tud filmezni, hogy beengedje neked, nem tudom, a házába. Egy csomó mindent el lehet képzelni, és sokkal könnyebben kap hozzáférést az, aki annak a szervezetnek, vagy annak a sportolónak a közvetlen munkatársa, mint az, aki kívülről jön, és adott esetben, nem tudom, akár kritikus kérdésekkel jön. Tehát azt nyilván tudod, hogy
mint néző is, meg fogyasztó, hogy nyilván a Manchester City-ről készített dokumentumfilmben, persze a Manchester City valószínűleg kikötött 33 oldal dolgot, amiről nem lehet szó, és érdekes módon arról nem nagyon lesznek belemenős kérdések, hogy milyen pénzügyi szabálytalanságok miatt lehetnek súlyos jogi problémái a klubnak. Azt meg tök szépen meg fogják kérdezni Guardiolától, hogy miért csinálta azt, amit edzésen. Én azért ezek eléggé irányított dolgok, de egyébként ugyanez jól megfigyelhető mondjuk egy F1-nél is, ahol egy csomó exkluzív tartalmat ők maguk gyártanak, mint ahogy Igen. mondtad, mert egész egyszerűen nem akarnak mást odaengedni. Nem akarnak mást odaengedni. És ott is azért nagyon érdekes, hogy ki mondjuk a Drive to Survive esetében, hogy azért elég sok versenyző is kiakadt néha arra a szerkesztésre, meg azokra a narratívákra, amik voltak, amik megjelentek a sorozatban. És ugyanakkor meg igen, a másik fele az, hogy ott meg aki belül van, aki körön belül van eleve, és megvan pénze, megvannak az eszközei, a szenzációs tartalmat tud legyártani olyan szinten, hogy lehet, hogy azt mondja a néző, hogy figyelj, tulajdonképpen tök felesleges, nem tudom, az Autosport magazint követni, mert megkapom közvetlenül az anyagokat. És ez nyilván nem tesz jót a mainstream vagy hagyományos médiának hosszú távon, de hát ezzel nehéz mit kezdeni. És itt egyértelműen van egy ilyen eltolódás. És persze mondjuk a sportszervezetek is egyre jobban, hogy mondjam, sokszor médiaosztálynál azt érzed, hogy média elhárítást végző osztály. Te csak ne hívogasd a játékos, csinálj vele interjút, tisztelet persze a kivételnek, de nagyon gyakran le vagy pattintva. És néha azért vagy lepattintva, mert hogy ezt már csinálja valaki, amit te is akarnál csinálni, csak már házon belülről is nem tudsz róla. Igen. És nyilván a klubnak az az érdeke. A klubnak nem az az érdeke, hogy a teljesen milyen médiumban egy harmadik félnél jelenjen meg, hanem az az érdeke, hogy mondjuk ki tudja hozni exkluzív, adott esetben fizetős sorozatként vagy dokumentumfilmként a dolgot. Ez egyébként ráerősíthet mondjuk a bulvár cikkeknek a jelenlétére? Nem tudom, hogy van-e összefüggés. Azon kívül, hogyha bizonyos dolgokhoz nem férsz hozzá, akár exkluzív dolgokhoz, akkor valamivel pótolni kell, nyilván el lehet menni arra az oldalra, hogy nem tudom, rendkívül jó elemzésekkel, beszélgetésekkel, podcastekkel, stb. Kitöltöd az űrt, meg arra is, hogy az űr egy részét azzal töltöd ki, hogy hát kattints galéria. Legszexuális sportolónők a 20. századból. Szerinted egyébként 2024-ben a leginkább alkalmas platform a különböző ilyen sporthírek meg témák közvetítésére az mi? Húha. Tehát, hogyha mondjuk az írott, a podcast, a videó, meg egyéb formátumok közül kéne valamit mondjál, akkor hát szerintem maga az online, mert azon minden lehet. Abból a szempontból, hogyha azt a dolgot a legjobban egy galéria mutatja be, akkor galéria. Ha azt a dolgot a legjobban egy videóval tudod megmutatni, vagy van exkluzív videós tartalmad, akkor legyen videós. Ha van tök jó podcasted, akkor gyakorlatilag rádiós tartalmat is rá tudsz tenni. Ha nagyon jól író, nagyon jó tóló újságíróid vannak, akkor meg ott megjelenhet írásban is. Az megint más kérdés, hogy már lehet, hogy megyünk át olyan platformokra, ahol tényleg már a videónak meg a hangnak is annyira elsődleges hatalma van, hogy mondjuk hátrányba kerülnek azok, akik teszem az hosszabb cikkeket írnak, mert már kiolvas hosszú cikkeket. Persze ezt mindenkinek meg kell próbálni mérni, meg mérlegelni, hogy mi az. Szerintem az online egyesítő, hogy ott szinte mindent meg tudsz csinálni, és a többi azért mindig vannak, tehát nem tudom, egy nagyon mély dolgot például nem tudom, hogy mennyire tudsz videóban bemutatni adott esetben. Mert lehet, hogy kell a szöveg, vagy kell a szöveget megtámogató különböző dolgok ahhoz, hogy felfogd ezt a dolgot a mélységében. De azt mondom, hogy az online. Tehát igazából így nem fog igazából emiatt kihalni az írott anyag, hogyha erre gondolnák esetleg az emberek. Szerintem kihalni nem fog, mert ha más nem presztízsből megtartják. De az biztos, hogy kisebb a jelentősége, már most jóval kisebb a jelentősége. Mint akár 10 éve, ahhoz meg összehasonlíthatatlan, hogy 30-40 éve.
Tehát most már az, hogy nem tudom, a cikkeiddel, az írott cikkeiddel, mondjuk valaki sztárújságíró legyen, hát olyan nagyon kevés van. Az, hogy te videósként, kommentátorként, stb. Sztár státuszba kerülsz, olyan azért van. Akár podcasterként. Szóval azt hiszem, hogy az egy ilyen kisebb, de hát ez együtt jár azzal is, hogy a print média is azért szorul vissza valamennyire. És lehet, hogy a vége az lesz, hogy megmarad egy ilyen kicsi és nagyon presztízs szegletben valahol. Hogy van ilyen is, de közel nem lesz az elsődleges, ahol tartalmat fogunk fogyasztani. És akkor majd szerinted inkább ilyen TV jellegű megoldásokkal, de egyébként online igen. videós Szerintem tartalmak igen. fognak majd dominálni? Igen, hát főleg azért, mert pláne sportban, mi az első dolog, ami kell, amit követelsz nézőként, a maga termék a sport. És az, hogy azt kiközvetíti, és milyen platformon, az nagyon sok mindent meghatároz a későbbiekből. Írhatom én a legjobb cikkeket is, ha mondjuk nincs jogom a gól összefoglalót betenni. Ami tök jól illusztrálna valamit. Nyilván lehet kalóz megoldásokkal operálni, de ma már ez nagyon nem szerencsés. És nyilván, ha például van jogtiszta anyagom, meg van hozzá minden más felszerelés, akkor sokkal jobbat tudok csinálni, mintha ez nem áll a rendelkezésemre. Én úgy gondolom, hogy igen. Tehát azért videó, és az is egy kérdés egyébként, hogy például a sportok megmaradnak-e így, vagy ilyen sokkal inkább highlight jellegű sportok lesznek, mert most már ezt mérik, hogy hát hosszúak ezek a meccsek, meg vontatottak, meg hogy ilyen boomer. Az olimpiai bizottságnak is voltak ilyen felmérései, hogy mi a vélemény a klasszikus olimpiai sportágak családjáról, meg az olimpiáról a fiataloknak kimondottan, és egyáltalán nem jöttek vissza, tehát ott állítólag elég nagy hajtépés volt berkeken belül, hogy azért és sem az olimpia megítélése nem volt jó, feltétlenül. Nem magája a sporté, hanem maga a szervezetek, amik itt körülötte vannak például, az oké, meg hogy egy csomó minden, hogy hát ez így lassú, meg nem érdekes ma már. És ezek miatt lehet majd hát egyrészt az is érdekes, hogy a meccs számok növelése, hogy minél több legyen. Minél több legyen a tartalom. Igen, másrészt meg meg a pénz. Igen, másrészt meg, amit egy ideig próbáltak, vagy legalábbis beszéltek róla, hogy a meccseket próbálják rövidíteni, például a futballban. Azt én simán elképzelhetőnek tartom. Nyilván nem még most, szerintem azt nem is a közeljövőben, de hogy igen, lehet, hogy megpróbálják rövidíteni a meccseket. Vagy épp ellenkezőleg megpróbálni több megszakítást belerakni, teszem, hogy belerakni az időkérést a fociba, mert az nem a reklámszünet például. És egyébként nyilván a csapatoknak sem feltétlenül tenne rosszat, hogyha tanácstalanok, ha lenne ilyen lehetőségük. Szóval passz, de hát az egész biztos, hogy a média az hat a sportra úgyis, hogy néha sportot át kell alakítani. És nézd meg az 5 tusát, ami egy 5 napos, ma már kinéz meg egy olyan sportágat, amelynek a részversenyei 5 napon keresztül mennek. És ez lesz majd az új rendszerben, azt hiszem úgy, hogy egymás utáni számok lesznek. Hát gyakorlatilag igen. Igen, ami egyébként érdekes módon meglepően közel van ahhoz, mint ami az eredeti elgondolás, ugye az, hogy megszökik a katonatiszt, és akkor végigcsinálja a tusákat, és megszabadul az üldözőitől. De hogy ebből meddig lehet mutálni egy sportágat úgy, hogy még ugyanannak a sportágnak hívom, az megint egy nagy kérdés. És azok is nagy kérdések, hogy meddig lesz, nem tudom, igény egy bocsánatos súlyemelőktől mondjuk súlyemelésre. Nagyon sok mindent lehetne megmondani nyilván, egy csomó sportágat lesz, tradicionális olimpiai sportágat tömkelegét lehetne mondani, ami sokszor már kiesés szélén egyensúlyoznak a programba, mert lehet, hogy mondjuk a közönség más nézne. És akkor jöjjön mondjuk a falmászás, ami szerintem például baromi jó. Tehát az nagyon jól sikerült, jól közvetíthető, gyors pörög, az egyik része meg nagyon izgalmas. De mi van akkor, amikor majd az lesz, hogy az e-sport az erősebb lesz esetleg, mint a sportsport? Nem tudom, hogy eljön ez a pillanat. Akkor mit fog csinálni mondjuk egy olimpiai mozgalom? Már most is egyébként baromi nagy számokat produkálnak, de egyébként visszatérve azon gondolkodtam, hogy nem lehet az egyik oka annak, hogy mi a legnézettebb sport, hogy egyrészt az emberek mit űztek, amikor ők mondjuk éppen sportoltak, igen, vagy sportolnak, és éppen mi a trend
Tehát, hogyha mondjuk egy falmászásról beszélünk, illetve gondolom a másik legfőbb dolog az, hogy mi az, ami látványos. Persze. Meg mi az, ami magával tudja ragadni a közönséget. Tehát szerintem azért lehet, hogyha 1900-ban csináljuk ezt a beszélgetést képzeletben, akkor lehet, hogy akkor még nem azt mondtuk volna, hogy a foci lesz a nagy sikertörténete. Mondjuk a 20.-21. századi sportnak, de az lett, mert valamiért olyan narratívákat, meg mitoszokat szolgáltatott, nem is tudom, hogy a médiával közösen a sportolók, hogy az magával ragadta teljesen közönséget. És nyilván ebben benne van az a törzsiség, ami benne van a szurkolótáborokban, az, hogy egy csapat ezerféleképpen kapcsolódhat a közösséghez, az, hogy van egy elképesztő szenvedély a futballpályákon, amihez nagyon kevés más sportág mérhető, és az, hogy a sportág nagyon egyszerű. És ha ez így együtt van, akkor az azért általában jót jelent. Egyszerű, könnyen űzhető, valamiért megragadja a fantáziát, valamiért összeállhatsz társakkal, és akár játszhatsz, akár szurkolhatsz, és akkor abból lesz egy ilyen egészen gigantikus, gyakorlatilag foci üzlet, amivé vált. De ez nem lehetett volna anélkül, hogyha annak idején nem csatlakoztak már rá óriási számban közösségek egész korán. És nem tudom, hogy látunk-e még ilyet egyébként, vagy hasonlót, vagy lesz-e valaha trónkövetelője. Lehet, hogy egyszer arról fogunk beszélni, hogy fanatikus e-sport hívők verekednek valahol, vagy nem tudom. És ha már foci és igazából ennek az üzleti vonzata, akkor utolsó kérdésnek behoznám azt, hogy a magyarországi közvetítési jogai a BL-nek ugye átkerültek az RTL-hez, és hogy a nézők igazából legtöbb esetben örjöngtek, hogy most már nem az M4 Sporton Nincsen nézhetik. ilyen foci. Tehát ha még sporttelevízión azért nézhetsz olyan cirka 4 meccset, 4-et biztos. Azért elég sokat. És azért az is érdekes volt, hogy az RTL az, ugye az első fordulót még adta, földi sugárzás, vagy mindenkinek elérhető úgy van csatornán, de a másodikat már nem. És nem tudom, szerintem ehhez mi, mint magyar közönség, nem szoktunk még hozzá. Ahogy már hozzászoktak, már jóval régebben az angolok, a németek, hogy a top fociért fizetned kell. Ráadásul ott a mértéke is sokkal nagyobb, mint mondjuk És a mértéke is sokkal nagyobb, tehát a magyar előfizetés összeg az nevetséges ahhoz képest, amiért nem tudom, egy Sky-nak megvennéd a csomagját, ahhoz képest tényleg vicces. De ennek ellenére már kiveri a biztosítékot, de hát ezt kutatták, hogy azért a magyar közönség nem nagyon szeret fizetni. Ez a médiának nagyon rossz hír, mert ugye a média meg azt szeretné elérni, hogy jöjjenek és fizessenek. De hogy a jövő egyébként sokkal inkább ezért, tehát nem hiszem, hogy például a jövő az a nagyon sok jogot birtokló, mondjuk azt, hogy nem tudom, nemzeti közszolgálati csatornáké. Tehát ilyen szempontból ez inkább anomália volt. Hogy mondjuk az M4 Sport az olyan helyzetben volt, meg annyi pénze volt, hogy ezeket a jogokat megvehette. Azért a legtöbb országban ezeket a jogokat egy magántévé veszi meg, amely pénzt szeretne ebből viszont látni, és fizetős csomagba fogja tenni, vagy olyan on-demand dologba fogja belerakni, amiért neked nézőként fizetned kell. Mondjuk egy olimpia az más. Azzal simán lehet érvelni, sőt, hogy az ilyen nemzeti közszolgálat ügy, persze az legyen ott. Igen. De, és ezért nem is feltétlenül értettem a kiakadást. Nyilván nagyon fáj, amikor elvesztesz egy ilyen jogot, és nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy az RTL milyen számokat tud hozni, és azért ez nagyon drága volt nekik ahhoz, hogy bedőljön. De valószínűleg nem fog ez bedőlni, mint ahogy ezt sokan Nagyon kíváncsi vagyok rá, mert ha ennek a sorsa, mondjuk az kísérletnek, mondhatjuk kísérletnek szerintem, sorsa az lehet, hogy meghatározza azt, hogy milyen irányba mozdul tovább mondjuk a magyar sporttartalom szolgáltatás. Ha bejön, akkor nyilván mások is gondolkozhatnak ebben. És szerintem talán az még ilyen szempontból szerencse, hogy most már annak, aki mondjuk ezt streaming szolgáltatóra akarja fizetősen rakni, hogy most azért olyan generációk nőnek föl, amelyek már nem az internet ingyenességének kultuszában nőnek föl. Mint mondjuk, de internet ingyen van. Minden is.
És nem feltétlenül, amikor már hozzászoktál ahhoz, hogy a Spotify-ért fizetsz, a nem tudom, HBO Max-ért fizetsz, a teljesen mindegy, milyen Netflix-ért fizetsz, van 3, 4, 5, 6 előfizetésed, akár a szoftvereidet előfizetéses formában fizeted, akkor azt mondod, hogy lehet, hogy a sport az is egy ilyen rész lesz, ami fizetős szegmens. Ez ellen persze azzal lehet érvelni, hogy a sport ugyanakkor ilyen nagy tömegeket elérő demokratikus dolog, és csúnya dolog anyagi alapon kizárni belőle valakit. Erre nem tudom, hogy szület-e jó megoldás. De akkor valószínűleg igazából ebben az lehet a valódi válasz, hogy Magyarország az, ami igazából a külföldi normáktól eltért egész idáig, és most Szerintem történik igen. meg az, meg most jön az a változás, ami a legtöbb külföldi esetben már megtörtént évekkel ezelőtt. Igen. Hogy azért nagyon sok országban már ez régóta fizetős dolog, tehát és nem is 5 évről beszélünk, hanem nagyobb távlatban. De hát ez minden adott országnak a média szerkezetétől is függ, mert nyilván lehet egy csomó másik ország, ahol mondjuk akkora ereje és annyi pénze van mondjuk egy közszolgálati csatornának, hogy egyáltalán pályázni tud ilyenre. Egy csomó helyen meg azt mondják, hogy hát erre azért nem feltétlenül akarunk eszméletlen pénzeket kiadni. Mert nem is biztos, hogy bejön nézettségben egyébként. És akkor inkább megveszük a XY mást. Vagy gyártunk helyette saját programot. Nos, Gergő, köszönöm, hogy eljöttél, és Köszönöm ezeket szépen. elmondtad nekünk. Úgyhogy majd aki szeretné követni Gergőnek az írásait, az a Sport24-en megteheti, ott találkozhat majd a cikkeivel. Következő adásban pedig egy sportpszichológussal fogunk beszélni, aztán pedig majd jön egy közös beszélgetés is.